Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Krisztusban, testvérek, Szentesültünk össze, ma hétfődik, 19. vasárnapja van. A kezdőnek a következőképpen hangzik: tekint szövetségedre Istenünk, és ne hagyd végleg magára rád hagyatkozó, kedve Uram, szívnek ügyedet, és hallgass meg a hozzá színőző szavát. Mi is az Úrhoz fordulunk, az ő szövetségi, mert itt az Úr szövetséget között minden megkeresett emberrel, mi is keresztény emberek az Úrhoz fáradozunk, főleg azon a szép ünnepen, amikor hálát adunk neki az idei termését, hálát adunk, hogy tényleg minden család asztalára. Ezzel a gondolatokkal fogunk magunkba merülni, fogjuk megvizsgálni lelkiismeretünket. A Szentisten kezdetén még sok-sok szeretettel köszöntöm kedves vendéget, minden itt jelenlévő, akár helyi vagy, akik vendégként érkeztek. Különösképpen is kiemelném a magyarországi Tóva község képviselőit, akik velünk együtt ünnepelnek, valamint Tójoszpálos község polgármesterét és polgárait, és természetesen nem utolsó sorban a helyi közösség vezetőségét is nagyon szeretettel köszöntöm. Most pedig menjünk magunkba, és vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy egy tiszta szívvel tudjunk így jelenni ebben a termése áldozatban. Én téged hallgass meg minket! Hogy mindennapi feladatainkban felismerjük szent akaratodat. Én téged hallgass meg minket! Hogy a tüzeltelenséget ne ingassák meg a gondviselésedbe vetett szívünket. Én téged hallgass meg minket! Hogy a szenvedésben és a megpróbáltatásban Én téged hallgass meg minket! Mindenható örök Isten, hittük, hogy a téged szerető lelkéknek minden javukra válik, az, hogy mind a balsos, bűségesen maradjunk hozzá Krisztus, ami Urunk által. Amen. És ezért nézik végünk az összes angyal,